Hát ebben a kis dobozban található ez a húzóckodó rúd. Nagyon egyszerű az összeszerelésem, van benne 2 darab vég, amelyet be lehet csavarozni az ajtófélfába, nagyon egyszerűen. De ez nem szabályos, mivel 75 kg vagyok, és ezt elbírja becsavarozás nélkül is, így csak szemléltetésképpen mutatom meg, hogy hogyan kell ezt beszerelni. Van rajta 2 darab fogófelület, szivacsos, nagyon jó rajta a húzockodás, kényelmes. És akkor nézzük, hogy hogyan helyezzük be az ajtófélfába. Egyszerűen így ide bepasszintjuk, így, és elkezdjük tekerni, és be fog feszülni egyszerűen az ajtófélfába. Itt van rajta egy ilyen kontrolláló kis jelzés a sarokban, hogyha megnézzük és hogyha zöldet mutat, akkor az azt jelenti, hogy megfelelően befeszült, de mondom, a hivatalos verzió az, amikor be kell csavarozni ide az ajtófélfába. De bizonyos testsúly alatt akár csavarozás nélkül is kibírja, de mondom, ez nem szabályos. És azután pedig már lehet is húzóckodni. És tökéletes otthoni edzési lehetőség. Na, ha bármi kérdés van, akkor hívjanak. Köszönöm.